Kedves tiszaorvosvári hölgyek, lányok, asszonyok, feleségek, nagymamák. Március 8-a Nemzetközi Nőnap van. Egy évvel ezelőtt itt Tiszaorvosváriban a Találkozások házában talán a legjobb hangulatú, a legmosolygósabb rendezvény zajlott. Itt ünnepeltük Önöket, a nőket. Az idei évben sajnos ezt nem tehetjük meg. Ennek ellenére annál nagyobb szeretettel, annál nagyobb odafigyeléssel igyekszünk Önöknek kedveskedni, egy kicsit másabb, egy kicsit másképp megrendezett műsorral. Tiszaorvosvári város önkormányzata, képviselőtestülete és minden tiszaorvosvári férfi lakos nevében kívánok Önöknek jó egészséget és boldog nőnapot! Körülvesznek bennünket a nők. Feleség, leány, gyermek, anyós, anya, boltos néni, postás kisasszony sorolhatnánk. Mindnyájan kiveszik a részüket derekasan a mindennapokból. Ma nőnap van. Lányok, asszonyok, ifjak és érettebbek, fogadjátok szeretettel nőnapi verses és anekdotás sokromat, mely olyan, mint az élet. Hol vidám, hol kicsit pityergős, de középen áll mindig a nő, mint egy hős. A nő dicsérete. Pillanatok műve még sejt célba ér, s apák álma, hogy imát mond fiakért. Ha mégis máshogy alakítja Isten, áldja a percet, mert leánya nincsen. És még cseperedik, s okörömöt áld, babát kér hajcsatot, meg fodros szoknyát, majd szájfény, táskát, cipőt, piperét, és egy puszi apu arcára a zseppénzét. És az évek elszállnak, apának félő, hogy lányáért jön hamarosan a kérő, és ha elveszi, jó apa nem tehet mást, mint hogy boldogan adja rá az áldást. Szányra kért a galamb, ifjú nővé lett, szerelemnek gyümölcséből anyává érett. És lám, az élet egy körforgás, nézd, lassacskán megfogod az unoka kezét. És ki feleség, leány és anya is egyben, mennyi szerep játszik a női testben, legyen mindig szép és legyen kedves, a főztje pedig legyen mindig ízletes, gyermekhez türelmes, férjhez engedelmes, és ne mondja senki, hogy veszedelmes. Mennyi mindennek kell megfelelni, és most mondja valaki, hogy jó nőnek lenni. És kap-e a nő mindezért dicséretet? Lássuk be, férfitársak, nem eleget. Van egy nap az évben, hogy erre emlékezz, és csókot adja a hölgynek, ki nagyon szeret téged. Van, hogy az élet számos ember csak kis időre ad mellénk, de az alatt is ezernyi fontos dolgot tanulunk tőlük. A következő versem egy olyan hölgyről szól, akitől én is ezernyi fontos dolgot tanultam. Az utolsó nap margójára. Merengve nézek magam elé, napfény melegít a párkányon, villámképek élnek bennem, és késztet írásra a hiányod. Mert emberré válhattam egy embertelen világban, hol szónak és tettnek bizony súlya lehet. Hová úgy lép be ki először nyit kaput, hogy dönteni nem tud, mit kell és mit tehet. És ki eddig fonalam volt, vezér, most a célhoz ér. Én csak remélem, hogy általad vértezve megérem, hogy míg adódnak a napok, utamhoz tőled még útmutatást kapok. És hogy vastag lett-e a vért, oly sok jó szót megért. És megérte az akkor éppen máshogy megélt szavakat, emberré formált a gondolat. Február végi reggel. Besüt a nap az ablakon, mosolyt, aranyfürtöket, meg nyugalmat varázsol. Emlékeket rólad, neked az elmúlt időkről, emlékeket rólad nekem egy virágszilmos világból. Írhatnék még ezernyi sort, és talán lenne is olvasni öröm. De egyetlen szó mindent elmond. Hölgyem, ezt neked köszönöm. Hát nem tudom, a kedves tévénéző hölgyek között van-e valaki, aki járt esetleg turkálóba. Gondolom, hogy nincs. Azért, ha mégis valaki magára ismerne ebből a versből, az csak is a véletlen műve. Az én drága feleségemtől pedig ezúton is elnézést kérek. Mese a valóságról. Csatt! Szétnyílt a szekrény háta, de csak gyűjti a rongyot a drága. Egy újabb, mély, széles kétajtós most álmai ne továbbja. Péntek van, harangoznak, egy újabb ótórongyot hoznak. Nem látni mást a téren, hölgykoszorút serényen.
Ím a néhány zsák varázslat egy asztalnyi kabát, mind csak úgy kínálgatja magát. Színes holmik sokasága lesz női kezeknek fogsága, látja az eladó mosolyom nem való, kiszól az autóból nem drága. Hagyom, már nem dekkolok a fagyon, kerekdett kosaram karomra, hagyom a színes rongyokat halomba. Bár otthon sem jut más, mél a magányos várakozás, meg némi szög, kalapács. Falhoz lapulva javítok, ma asztalos vagyok, meg ács. Kabát, kabát hátán, jön haza a sárkán, jófej ura hallgatagon kuporog a ládán. Ím a téma már szobában hever, nőmnek öröm ne továbbja, ami engem lever, és hogy mi a történet vége? Az nem illik másra, mint a rémregénybe. Iramodik a hálóba, hogy betegye a szekrénybe. Csatt! Biztosan sokan vagyunk, akik sokszor gondolunk a nagymamákra, dédnagymamákra. Elsősorban így, nőnapon vagy a nagyobb ünnepek közelettével, különösképpen azokra, akik már nem lehetnek velünk. Emlékezzünk most őrájuk is egy verssel. Asztalhoz ülnék veled. Csak pirkat, mikor még ébredt. A csillagok már máshol jártak, kulcs hátán a zsebkendőben, pedig aranyra sosem vigyáztak. Kóróval meg ízikkel gyújtott a lerbe, és a hideg konyhát a tüzes platnyi, mint vágtató ló belehelte. Rá a karé kenyér, pirított a kozmára, késfokával megkaparta, és tette más oldalára. Mint a ráspolya fát, úgy szántotta oldalát a gerezd, és a csipet só, az élet sója, ma is nyelvemen leledsz. Míg mélázom, a hő megnő, észhez térít a csengő. Kész. Csak egy perc volt az egész. Versem a nőkhöz. Ma csak úgy belecsapok képletesen a húrokba, ma csak úgy zengi majd szavam az érzést, ma csak úgy áradok majd rólatok, hölgyek, és ha nem jó lépek, ím itt van egy térkép. Ma megfontolok minden szót, mit rátok ontok, mielőtt a virággal rátok rontok, és hogy ne érje felünket majd túl sok búbolás, ím nektek íródott e hangos hódolás. Ma délután is olyan szépre sikeredett, ma benneteket ünnepel a világ, ma büszkén ülünk asztalhoz veletek, ma csak nektek nyílik a tulipánvirág. Ma minden férfi csak keresi a kegyeteket, helyjel kínált benneteket, italt tölt, és csókot ad az ajka. Látszik az igyekezet? Ugye látszik rajta. Ma nemzetközi az ünnep és az ünneplés. Ma jól esik a ritkára kapott megbecsülés. Süteményevéshez itt egy tiszta tányér. Mosogatnod nem kell, hónap majd ráér. Ma nem kell vasalnatok sem, egyetlen inget, jó a tegnap is, majd hónap egyszerre mindet. Ma csak tegyétek fel a lábatokat ide, itt majd megpihen, ráér fáradni holnap, vagy az ünnep után, igen. Aztán jön az este, és az ünnep véget ér, jön a gyerek, a férj, a kutya, hogy vacsorát kér, és tiszta inget, gatyát, meg zseppénzt óhajt, és az ünnepelt mosolyogva csak egy nagyot sóhajt. És ebben a sóhajban benne van minden. Ez a sóhaj, ez maga a szeretet. Mert mi férfiak tudjuk, hisszük, így van rendjén. Mert tenyerén hordoz bennünket, általatok, az Isten. Ez a nap csak a tiétek. Hozzátok húz a szívünk kívül. Azért a nagy ünneplés után csak jó lesne, nekünk is egy vacsora belül. És ha betakarsz majd, egy jó étpuszi kívül. Isten éltesse őket, részeinket, a nőket. Amikor nőkről beszélünk, amikor hódolunk, amikor szép szavakat mondunk, bizony eszünkbe kell, hogy jussanak azok a nők, azok a hölgyek, akik gondozó, ápolói munkát végeznek. A következő versem róluk szól. Angyalok vagytok. Áldásom rátok, asszonyok, lányok, hisz kezeitek, mint angyalszárnyak, oltalmat nyújtnak a világnak. Árad belőletek eleget, kifogyhatatlan szeretet, karolva öreget, beteget. Éjjel vagy nappal szolgálat, nem más ez, mint kegyelem. Előttetek kalapot emelem. Isten, adj hozzá erőt eleget, hogy ápolni tudjanak időst és beteget, így munkák gyümölcse lehet, most földi, majd égi szeretet. Nem ismétlem magam. A vers az ismerősi körömbe tartozó hölgyekről szól, de ha a kedves tévénéző hölgyek is felismernék magukat benne, hát ez ismét megint csak a véletlen műve lehet. Ha mégis így van, akkor növekszik majd az ismerőseim tábora.
Piactéri turi. Eljött az október, hideg lett a reggel, virrad, s asszonyok hada menetel. Kávéval a kézben küzdenek a hővel, egyre telik a piactér trendéhes nővel. Megy a durós, hogy korán van, hogy hat elmúlt, és még nincs fél hét, ugrásra készen, ki állva, ki ótóban várják az érkezőt, a piac sárga fényét. És érkezik, és nyílnak az álmos szemek, egyre gyorsabbak a gémberedett kezek, szorítja az idő, nejem is csak pakol, blúz meg szoknya kell, mással nem vacakol, és hogy otthon van már ilyen, nem számít, a kutya is azon hál, egyel több vagy kevesebb, lényegtelen, zsák jusson, pakoljál! Már nem számít, hogy hideg van, nem számít, hogy mindjárt hét, legyen kövér a zsákocska, próbálni otthon majd ráér. Nap végére csillapodik a vágy. Reggeli hév elmúlt, húzza haza az ágy, fáradt szemeivel könnyedén dacol, ruhákat próbál, szekrényében pakol. Még megjegyzi, szekrényt kéne venni, hogy a sok új rongyot legyen hova tenni. Zsáknyi ruhából egy. Jó lett, örömteli a nap, és boldog a kutya is, új ágyneműt kap. Amikor az ember nyugdíjba vonul, jól esik a találkozás a kortársakkal, az egykori munkatársakkal, és bizony nőnapokon vagy nőnapon jól esik az egykori munkáltató való meghívás, a nőnapi köszöntés. Nőnap túl a rohanó világon. Végre ismét nőnap és találkozni kellett, délután egy üdítő és egy tortaszelet mellett, és egyszerre csengett fel mindenki hangja, újra élt órában a lét új reményét kapja. Az öröm ma minden arcon látszott. Ma mindenki egyformán szerette a világot, ma ismét, kik egykor munkatársak voltak, kik naponta egymást látták, ma mind ott voltak. Ma elhangzott az unoka mit szeret, mind a hat, és hogy a túrós Béles mitől és mióta más, és azt tudja jól, hogy mióta más, mert mama olyat süt. Hogy hiába no, itt a mobiltelefon, és hogy nincs már zsinórmi minden telefon, de a papír alapú, valljuk be, könnyebb volt. És hogy aktívabb időből mi többre több telt, most a 24 óra épp csak elég. Olyan jó volna ma együtt lenni, sokszor együtt enni, inni, és főleg beszélgetni, összeülni egy-egy jó szóra. Kedves gesztus a szép virág a hölgyek szívének, szálljon még sokáig ajkukról az ének, és legyen meg köztük az igaz szeretet, a délutáni nőnap e versre ikletett. Nőnap van. De engedjék meg, drága hölgyeim, hogy a férfi szemmel, most csak férfi szemmel, kalózoljam önöket körbe a lakásban. Óda a ház ékéhez. Mondhatnék, mesélhetnék, írhatnék róla egy rakást, de talán annyi is elég lesz, ha férfi szemmel mutatom be a lakást. Kezdjük hát a bejáratot, mely valóban bejáratot, cipők hat a sok topán, ott hever, mint mostohán, lábán sosem voltán. Persze mindet régen vette, e tényt velem már rég megetette. Az előszobámban van tükrös szekrény, hajlik már szegény, húzza alom, a vágyott női álom, a kabát és a sál, mely ha ott van, sem talál, de ha nincs érte, kiabál, mert állítólag kincs. Lépjünk be a szobába. Mit szoba ez, kozmetika, manikűr, pedikűr, fodrás, csecsebecse, pipere, divatház, mindennek megvan a helye, szanaszéjjel pakolja, hogy az ura ne lelje. Ott van, mondja, minden a helyén, asztalfiókban, szekrény tetején. Hát mi ez, ha nem egy tárház, mégis a ház éke a közepén lármáz. Hálószobába szólít olykor az álom, és csak egy dolog, mit nagyon sajnálom, hogy a sok kincs itt is pipere, és már nem kelek vele semmilyen perre. Nem én, ha éjnek idején lámpa helyett, kezembe ad egy tupus naptejet, melyet keze a sötétben tapogat, bizsulánc között tapogat, ért már meg jobb napokat. De állítólag kincs. Kérdem én, nekem miért nincs? Jöhet hát a konyha, étvágyaim helye. Itt van elemében olykor többségünknek neje, ám itt sem minden mímel a sépnek járó mókát, hisz itt is el tud dönteni, és tölteni is néhány sok-sok órát. És a konyha, mint tudjuk, aranybánya. Itt látszik csak sokszor ki az anyja lánya, mert ez a sok kincs, amit itt fellelni, arra mindig csak azt szokta felelni. Mit gondolsz, mennyi minden kell egy nőnek? És itt elhallgatok, még szemei le nem lőnek. Na nem gyötröm férfi társaim hiába, és mert szóba sem hozom, nem esek hibába, nyugalmam szintere hív és vár, a fürdőszoba nekem egyetlen mencsvár. Bár
Itt említeni csak egy helyet lehet, hol emberfia néha pihenhet keveset, és hol nyugodtan tudja olvasni a reggeli sajtót, ha nem nyit rá kedvese egyszer sem ajtót. És valóban, csak a négyzetméter ismerős, mert körül a falon a polcról bámul 100 kenőcs, meg ki tudja miféle kenhető anyagok, de ha egy sampon kell, én órákig matatok, és már kihűl a fejem, és nem csinálok más, csak olvasom sorra a sok-sok utasítást, és feladnám oly sokszor a cél előtt, ha nem lépne be háza méke, és mondná ott van a szemed előtt. Végezetül, hogy miért jó házasnak lenni? Hogy ezen útvesztőben tudjunk, urak, haladni, menni, és ha sokszor hallod már otthon kenőcsét és rongyát, édes mosolya az, mi borít majd rá spondját, és a gondolat mi mindig éltet, ha ő nem lenne, kiről írhatnám ezt az egészet? Nem ismétlem magam. Még a végén azt fogják hinni a kedves hölgyek, akik nézik ezt a műsort, hogy én is turkálóba járok. Zárójelben megjegyzem csak az ikletért. Ruci vásár. Túrja csak túrja, mintha buja növényzetbe utat keresne. Túrja a sok nő, a rongyot teregetnek, keresgetnek. A férfiak hada éppen szatyorral, táskával a kézben áll, arra vár, mikor végződik már a rongyos bál. Áll a piasztéren a bál. Ha valakinek valami jól áll, a többi már kiabál, nézik a méretet, nézik a színt, a toporgó férjük meg csak bólint, legyint. Ha maguknak nem találnak, egymáshoz mérik. Ha van már olyan otthon, akkor is kérik, nyílik a pénztárca, ropog a papír, és férjük már vicsorog, mint a megszúrt fakír. Csak a halangszó az, mely túrszárnyalja mégis, csak akkor rebbennek szét, ha megdörren az ég is, a sok finom holmit férjük viszi haza, míg a boltba betér a megnyugodott ara. Otthon aztán tükör előtt próba. Ami nem jó, megy zsákba, meg fiókba, többet fel se veszi, de meg kellett venni. És a férfinak jobb, ilyenkor csendben lenni. Végezetül, drága hölgyeim, engedjék meg, hogy egyszerű férfi ésszel, férfi gondolatokkal kívánjak önöknek, és ezzel a verssel boldog nőnapot. Minden nap nőnap. Szeretem a reggelt, szeretem a napot, szeretem azt is, ki téged nekem adott, szeretem, ha itt vagy, szeretem, ha elmész, szeretem az utánad epedés édes gyötrelmét. Dicséret és áldás minden porcikádra, mert te vagy, ki ügyel otthon minden porcicára, te vagy, ki ismer minden fortét nagyon, a veled érés öröm, valóságos vagyon. Hiszen igényed nőként szinte semmi sincs, hisz megvan neked otthon minden kincs, mindent megtehetsz, mindenhol ott lehetsz, ha nagyon elfáradsz, még levegőt is vehetsz. És tudom, nem szólsz, de érzed a hálát, a szoba felől jövő szerény csendes lármát, mikor férjed urad este vacsorára vágyik, kis kezében sörrel csak téged irányít. Nem szólsz, mert tudod, nincs értelme semmi. Uradnak jó vagy, hogyha van mit enni, ha van tiszta ing, zokni gatya rendben, és némi apró is csörög a zsebekben. Ritka a köszönet, ez végzetes lehet, mert a férfiaknak mindez természetes. Nem kell a púder, legfeljebb az arcra. Nem is áll ki veled szócsatár a harcra. Ha egyszer rászánod magad a fodrászra, jó férj, csak morog, de igazán nem bánja. Lesz miről beszélni napokig, hetekig, mert kedvese csinos, utána epedik. Na de elmondta majdnem mindent, amire a nő csak vágyhat, férfitársaknak adnék ötletet egy párat. Közeleg a nőnap, gondold át a sorsod. Míg otthon a mama nevelt, addig volt jó dolgod. Jó dolgod meg sem szűnt, folytatódott tovább, feleséged megadja, mit megóhajt a szád. Kedves hölgyek, lányok, asszonyok, anyósok, jól teremtett Isten, ezért vagytok kapósok. Hogy is nézne ki a világ, ha a nő nem lenne, a sok kóbor férfitán egy jót sose enne. Virágbolt nem lenne, táskás elpusztulna, az utolsó kozmetikus rég feladta volna, a divatipar biztos csődbe menne, és a sok cipésztermék kelendő nem lenne. És nem lenne szeretet, és nem lenne béke, nem lenne a háznak egy-egy édes éke, nem lenne anya, és nem lenne feleség, ha nem lenne anyós sem, mondjuk nem tudj, veszteség, de anyós nélkül is biz unalmos lenne. A férfi nép szája, mondd, kiről kerepelne. Szükség van anyósra, és szükség van mennyre. Isten szerint minden így van jól egybe. Nőnap van, ma titeket ünneplünk, kinek testében fogant az életünk,
ki önmagát áldozza egy egész életért, ki mindent megtesz férjét és gyermekért, titeket ünneplünk. E napot ijétek, titeket, kik nélkül egy egész élet vétek. Isten áldásával köszöntjük e napot, én is kívánok részetekre boldog nőnapot. Thank you.
see, and I am strong with me and shoulder. You raise me up, such a mountain. Egymástól mit várhatunk, talán ettől
volt csodás. Egy könnycsepp volt az arcodon, és tudtam, hozzám tartozol. Az első szó, a pillantás eldöntötte kettőnk sorsát. Érted vagyok, és te értem vagy, és semmi nem jöhet, hogy megváltozzon. Adhatsz te jót vagy rosszat, azt, amit érzek, el nem múlhat. Minden napnak szeretlek én is, kettőnk dolgát nem változtat többé senki már. Mi tudtuk jól a jóból, hogy lesz még jobb a sorsunk őrző csillagok. Csak ők tudják miért, miért van az, hogy téged meg nem unnak, s hogy hűségem nem áldozat, hiszen mindenem tiéd. Most arcod itt van arcon, egy sóhaj mégis elszor, s állod át a forróság, ébren tartva kettőnk szomját. Kell a hírt, hogy mondjam el,
Csak volt, véget ért az ifjúság, nem maradt más, csak egy barát, hogy mondjam el, miért pont nekem kell, hogy mondjam el. Engem, aki árvaként cimborák közt utcán élt, hogy egy barát meghalt, árvává tett megint. Merkúció énekét én elhittem, az élet szép, de már néma, hangtalan, és én itt vagyok magam. Csupa király él köztünk, sokat ökörködtünk, élveztünk, legyen ellenség vagy jó barát, nincs ki föltámassza Júliács nekem itt. Minden kell a hírt, hogy mondjam el. Világ ellenünk, mostantól senki nincs velünk, hogy mondjam el, miért pont nekem kell, hogy mondjam el az iszonyú hírt, ha átölel, ha kérdőd néz, figyel, hogy mondjam el, hogy a kedvese halott, hogy a boldogság csak volt. Az ifjúság, nem maradt más, csak egy barát, hogy mondjam el, miért pont nekem kell, hogy mondjam el, hogy mondjam.